Az apró kérész mindössze egyetlen napig él. Egyetlen napig. Mégsem sajnáljuk érte. Hiszen ezen a napon csak annak él, amit szeret. Szárnyra kap, a szélre bízza magát, játszik. Élvezi röpke élete minden pillanatát. Úgy él, mintha nem lenne másnap, hiszen számára nincs másnap. Talán tanulhatnánk tőle. Képzeld csak el, ha úgy élnénk minden nap, ahogy ő éli egyetlen napját. Micsoda élet lenne. Vodafone. Most élhetsz igazán.